Ez hol tartom be? Értem mindig. Miért kezdett? Kinek mit adta? Nem igaz, hogy nem tudsz bontani ollóval. Nem akarok belevágni úgy. Hát te ollóval körbe megy. Itt ásta. Milyen? Hát az a... Mert itt érzem, hogy itt van valami, és akkor nem akarok abba belevágni. Ez hogy van? Jöjjj. Cipzáros is. Ez kemény. Sok mindent elkapom. Igen. És valahol van még... ide rá lehet húzni a... Tudod, van a bőrömnek a... Hogy kihúzzak, és akkor ezt rá lehet tenni. Szóval... Tök jó. Nem tudom, hogy kell ezt visszacsomagolni. Ekkor a toltákra. Jó, most már senki sem tud majd belenézni a toltátomba. Azt hiszem róla. Nem tudom, hogy kéne. És nekem is ugyanazok az előnyök jönnek, és így családilag is kimaxolhatjuk őket. És két, az ország egyetlen hangalapú digitális pénzügyi asszisztense is mindenhol ott lesz veletek. Nem tudom, hogy kéne ezt kinyitni. Apa, segíts fel neki! Nem. Látom, hogy oda van írva valami. Amit nem mondok. Ott a tókatra, de nem tudjuk. Ezt kell beírni ide, de nem mond ki a számot, jó? Addig... Ebben mi jöhet? Nem tudom, hova kéne fordítani. Jaj, a falióra! Ez a hajlítható bigyóka. Akkor ebben a nagyban mi is van? Mert ez így ekkora. Ami karton. Nem akarom, hogy tenni. Nem tudom, hogy forgatom. Ezt még nem mondtam ki. Ennyi? Ennyi. Várjál. Nem tudom. Hova forgattad? Hova kellett forgatni őket? Arra? Arra, jó. Hoppá. Wow! Mit nyomtál meg? Mit nyomtál meg? Wow! Csak ezt is. Várjál. Lehet, hogy másik Ezt itt. Ezt. Itt elhúzod, és akkor kimetod. Wow! Ez de jó. Szószótábla! Oké. Világlegyen. Na.
Az az óra volt. Mekkora? Az az óra. Az apádnak már jobb lesz ez a Kulacsvári rózsaszín. A fejemhez képest mekkora, anya? Ja, nem is járt hozzá vasszívószál. Vagy nincs benne? Érted? Nincs. Mindegy, ha nem járt hozzá vasszívószál, akkor viszont rendelni kell. Vagy hát ez csak itthonra jó, amúgy. Vagy nem tudom. Három fajta izé van benne. Szép. És lehet így elfordítani, akkor így is lehet inni. Fejemhez képest mekkora. Tudjuk azt megetni. Ez nem rossz volt. Rossz. Mr. Folsom, Mr. Nem finomsztató tartom. Lehet, hogy fordítva. Hello.